Soha nem gondoltam volna, hogy egy családi barbecue, valami olyan hétköznapi, olyan hozzánk tartozó dolog, azzal fog végződni, hogy én levegő után kapkodok, a tó felszínén kaparászom, míg az unokám nevet. Kyle, az én drága Kylo-em. Legalábbis régen az volt. 19 évesen magasra nőtt, a szeme nem mosolygott, és belökött a vízbe, a saját nagymamáját. Nem véletlen volt. Nem túlzott játékosság. Szándékos, kiszámított, kegyetlen tett volt. Még mielőtt éreztem volna a lökést, hallottam a hangját. Gyerünk, nagyi! Lássuk, tudsz-e még úszni, mint régen? Aztán hideg kezek a hátamon. Egy lökés. A testem megcsavarodott, és sikítottam, de már késő volt. A lábam elhagyta a mólót. Úgy csapódtam a vízbe, mint egy kő. A soktól elállt a lélegzetem. A végtagjaim megmerevedtek. A mellkasom égett, amikor újra sikítani próbáltam, de csak még több tóvizet nyeltem. Több mint 30 éve nem úsztam. A műtétem után az orvos azt mondta, ne kockáztassak. Nem a törékeny vállammal és a romló koordinációmmal. De senki sem mozdult. Senki sem a mólón, még csak meg sem rezzentek. Kapálóztam és vergődtem, a pánik elöntött, ahogy a víz lehúzott. Amikor felbukkantam, köhögve és fuldokölve, megpillantottam az arcukat. Kyle ott állt, karbatett kézzel, és nevetett a barátaival. A fiam, az apja, csak nézte, a mennyem pedig bort korcsolgatott, és morogva mondogatta, csak drámazik. Nem is emlékszem, hogyan jutottam ki. Azt hiszem, ösztönösen, a félelemtől, vagy talán egy kis tartalék erőből, amiről nem is tudtam, hogy még megvan. Amikor végre felkúztam a mólóra, átázva és remegve, térdem felhorzsolt, a szívem fájdalmasan dobogott a mellkasomban. Senki sem segített. Senki. Kyle lenézett rám, és gúnyosan elmosolyodott. Végül is tudsz úszni. Kemény öreg madár, mi? Mindannyian nevettek. A nevetés még sokáig visszhangzott a fülemben. Nem sikítottam. Nem sírtam. Csak felálltam, a ruhámról csöpögött a víz, és kimondhatatlanul megalázva éreztem magam. Akkor Dolores jutott eszembe, a múlt heti szavai. Az emberek akkor mutatják meg igazi arcukat, amikor úgy gondolják, hogy szükséged van rájuk. Átázva és fájdalmakkal telve visszasétáltam a piknikasztalhoz. Ők pedig folytatták a hamburgersütést, kinyitottak egy újabb üvegbort, mintha mi sem történt volna, mintha nem haltam volna majdnem meg a szórakoztatásukért. Sem bocsánatkérés, sem aggodalom. És akkor tudtam, hogy ez az. Ez volt az a pillanat, amikor végre lehúzták a szemellenzőt a szememről. A pillanat, amikor abba hagytam a kifogásokat keresni a viselkedésükre. A pillanat, amikor abba hagytam ragaszkodni az emlékéhez annak a kisfiúnak, aki régen vadvirágokat hozott nekem az udvarból. Kyle eltűnt. A helyén egy fiú állt, akit olyan emberek formáltak, akik az empátiánál fontosabbnak tartották a látszatot. Akik megtanították neki, hogy a kegyetlenség magabiztosságnak tűnhet. Akik elhitették vele, hogy a szeretetnek nincsenek következményei. Ott ültem a csuromvizes ruhában, csendben. Azt a csendet régen gyengeségnek vették. De többé nem. Ezúttal ígéret volt, figyelmeztetés, kezdet. Mert ahogy néztem a kikötőt, a nevető családomat, a fájó testemet, a összetört szívemet, rájöttem valamire, amire ők nem. Hogy még mindig van választásom. Az a fiú elfelejtette, kitartotta a kezében a jövőjét. Visszatérve a házba, levettem a nedves ruhákat, és a fürdőszobában megszárítottam magam egy kopott törülközővel, amit mindig a vendégeknek tartogattam, és amit senki más nem használt. A tükörbe néztem, a hajam kusza volt, a térdem felhorzsolt, a szemem a tóvizétől véreres. Úgy néztem ki, mint egy szellem. És mégis,
amikor visszaléptem a konyhába, ott ültek, és a nyaralási tervekről beszélgettek, nevetgéltek a cancúni repülőjáratokon, és vitatkoztak, melyik Airbnb-ből van jobb kilátás. Senki sem fordult felém. Senki sem kérdezte, hogy vagyok. Senki sem kínált száraz takarót. Kyle mezítláb lapozgatta a telefonját, nedves fürdőnadrágja kis tócsákat hagyott a tiszta padlón. A fiam a pultnak dőlt, és a reggel készített limonádémat korcsolgatta. A menyem, az a kifinomult közönyszobor, pedig Kyle-nak mutatta a tengerparti üdülőhelyekről készült diavetítését, mintha ez csak egy átlagos napsütéses délután lenne. Mintha láthatatlan lettem volna. A reggelizőasztal szélére ültem, a hidegtől még mindig remegtek a csontjaim, a kardigánom a hátamhoz tapadt, de senki sem vette észre. Senkit sem érdekelt. Sikítani akartam, nem a fájdalomtól, hanem a hitetlenségtől. Hogy jutottunk idáig? Volt idő, amikor. Isten segítsen! Emlékszem rá. Amikor Kyle átkarolta a nyakamat, és azt mondta, te vagy a legjobb ebben a házban, Nagyi. Emlékszem a vasárnap reggelekre, a palacsintára és a rajzfilmekre, amikor a kisfeje a karomra hajtotta. Most pedig a barátainak utánozza, hogy fullad, és nevet, amikor én levegőért kapkodok. Ez nem egyik napról a másikra történt. Ezt a kegyetlenséget meg kellett tanulnia. És pontosan tudtam, hol tanulta. A gúnyos mosolyokból, a szemforgatásokból, abból, hogy a szülei elutasították az aggodalmaimat, kinevették a régi módi szokásaimat, abból, ahogy rólam beszéltek, amikor azt hitték, alszom, abból, ahogy a házamat, a pénzemet, az időmet használták, amíg inkább kellemetlenség lettem, mint ember. Most ott ültem a saját konyhámban, reszketve, miközben ők a következő menekülést tervezték. Hagyta, hogy a csend elnyúljon, hogy elfojtsa a levegőt. Akartam látni, hogy észreveszik-e, nem vették észre. Szóval csendben álltam, nyugodt, mint mindig. Elsétáltam a hálószobámba, óvatosan becsuktam az ajtót, és leültem az ágy szélére, ahol régen Kyle-nak esti mesét olvastam. A tóvize már nem volt a bőrömön, de a szívemben még ott volt. Ott maradt a szégyen, az égés, és rájöttem, hogy évek óta száradtam a viselkedésük miatt. Minden alkalommal, amikor elfelejtették a születésnapomat. Minden alkalommal, amikor köszönés nélkül kértek pénzt. Minden alkalommal, amikor átbeszéltek, elutasítottak, kinevettek. Az a lökés a tóba. Az csak az első alkalom volt, hogy nyilvánosan tették. Elővettem a naplóm, és csak egy mondatot írtam. Soha többé nem fogják megfullasztani. Mert ma este kezdődött, hogy nem csak megszáradtam. Felébredtem. Azon az éjszakán, jóval azután, hogy a ház elcsendesedett, egyedül ültem a szobámban, bezárva az ajtót. A régi lámpa halkan zümmögött mellettem. Nem tudtam aludni. Nem azzal a képpel a fejemben. Az én Kyle-ommal, aki nevetett, miközben én küzdöttem, hogy a felszínen maradjak. Az a kép kísértett. Nem azért, mert kegyetlen volt, hanem mert ő volt az. Nem csak nagymamaként neveltem fel azt a fiút, nem csak egy szerető ünnepi vendégként. Nem, én neveltem fel, amikor a szülei nem törődtek vele. Amikor az apja harmadszor is elvesztette az állását, és a bank kopogtatott az ajtón, talált ki, hol kötött Kyle? Ebben a házban. Az én karjaimba. Etettem, fürdettem, olvastam neki, vigasztaltam az éjszakai rémálmokban. Minden vészhelyzeti értesítési űrlapra ráírtam a nevét. Fizettem az iskolai tandíját, amikor a szülei nem tudták. Én építettem fel a világát. Még mindig emlékszem arra a napra, amikor megkapta az első zongoráját. Egy nyugdíjba vonuló zenetanártól vettem használtan. A megtakarításom felét költöttem rá, és ő órákig ült a földön keresztbetett lábakkal, és minden billentyűt megnyomott, mintha varázslat lenne.
Nagymama, mondta, ez jobb, mint karácsony. Emlékszem, hogy azt gondoltam, ez a gyerek mélyen érez. Hova tűnt az a fiú? Visszagondoltam arra, hogyan kezdtek megváltozni a dolgok, amikor 16 éves lett. A telefon soha nem hagyta el a kezét. Nem ült le az asztalhoz. A köszönömjei morgássá váltak. Nem nézett a szemembe. Eleinte a korának tulajdonítottam. A tinédzerek hangulatemberek. Azt mondtam magamnak, még mindig szeret. Csak felnő. De nem erről volt szó. Nem csak felnőtt. Megváltozott. Apró dolgok árulták el. Gúnyos viccek, kigúnyolta, ahogy kevertem a teámat, szemét forgatta, amikor meséltem. Akkor kellett volna szólnom. Szembesítenem kellett volna. De nem akartam hullámokat kavarni. Nem akartam elveszíteni. Ehelyett elvesztettem magamat. Hagytam, hogy átbeszéljen. Hagytam, hogy a szülei nevessenek, amikor lekicsinyelt. Hagytam, hogy eltűnjön a saját otthonom falai között. A fiú, aki egyszer sírt, amikor meghorzsoltam a térdemet a kertben, aki megcsókolta az arcomat, és megkérdezte, hogy az angyalok is öregszenek-e, most egy idegen volt a konyhámban, aki azzal viccelődött, hogy vízbe folyt. És talán a legrosszabb az volt, hogy még mindig hinni akartam, hogy marad benne valami abból a fiúból. De ma este elengedtem ezt a fantáziát. Bezártam az utolsó fotóalbumot, ami róla maradt, a foghiányos mosolyokkal és a szülinapi gyertyákkal, és a polcra tettem. Nem azért, hogy elfelejtsem, hanem hogy megvédjem magam, mert a határok nélküli szerelem nem szerelem. Rabszolgaság. És én már eleget szolgáltam. Hadd takarítsák fel a szülei, amit okoztak. Hadd dicsekedjenek az egyetemi jelentkezéseivel, az Instagram követőivel, a humorával. Másnap reggel mindent elmondtam Doloresnek, mert abban a pillanatban vigasztalásra volt szükségem. Szükségem volt valakire, aki csak meghallgat. És Dolores mindig meghallgatott. Dolores 30 éve a legjobb barátnőm. Számtalan vihárt átvészelünk együtt, és minden jóban és rosszban mellettem állt. Másnap reggel kopogtak a konyha ajtaján. Nem az első ajtón. Soha nem az elsőn. Dolores mindig az oldalsó ajtón jött be, mintha az övé lenne a ház. Nyisd ki, Margaret. Hoztam mutyint és véleményeket. Még az ajtóhoz sem értem, már mosolyogtam. Ott állt a túlméretezett napszemüvegében és türkiszkék szélzekéjében, egy barna papírzacskót és 2 kávéscsészét szorongatva, mintha egy csatatéren rohanna. Még egy szót sem tudtam kinyögni, amikor azt mondta, szörnyen nézel ki. Ülj le. Öntök. Leültem. Mert Doloresnél nem vitatkozol, csak fogadod, amit adnak. Valamit tettek, mondta. Ugye? Bólintottam. Egyszer. Ennyi volt elég. Nem lihegett, nem mondta, hogy ó, drágám, mint a legtöbb ember. Előrehajolt, könnyökét az asztalra tette, és azt mondta, akkor itt az idő. Az idő mire? Kérdeztem. Valamit elővett a táskájából. Nem muffin, nem szalvéta, hanem egy mappa. Az ügyvédem névjegykártyája és egy lista minden számláról, amit tavaly mondtál nekem, amikor a bevallásodat csináltam. Ránéztem. Megtartottad? Mindent megtartok, mondta. Különösen akkor, ha a legjobb barátnőm úgy osztogatja a szeretetét és az örökségét, mint hallovelni cukorkát azoknak, akik egy tóba löknénk. Ránéztem a névjegyre. Peter Holloway, öröklési jog, tiszta betűk, határozott készfogás. Nem is tudom, mondtam halkan. Véglegesnek tűnik. Dolores hátradőlt, keresztbe fonta a karját, és megdöntötte a fejét. Véglegeset akarsz? Csak nem akarsz bűntudatot. Az más.
Korcsolt a kávéjából, és megkopogtatta az asztalt. Figyelj rám! Te fizetted Kyle iskoláját. Te fizetted a fogszabályzóját, a rohadt zongoráját, a focitáborokat. Egy egész nyáron ingyen laktattad a szüleit a tóparti házadban, és még augusztusban is te vetted a saját élelmiszert. Segíteni akartam, mocsogtam. Tudom, hogy akartál. Te jobb vagy náluk. Ez a baj. Kibámultam az ablakon. Az aelas virágzott. Cliff ültette őket a házassági ékordulónkra. Mindig azt mondta, hogy makacsvirágok, lassan nyílnak, de lehetetlen megölni őket. Most én is így éreztem magam. Nem akarok bosszút, mondtam. Dolores átnyúlt és megszorította a kezem. Persze, hogy nem. Megszabadulni akarsz. És igaza volt. Nem akartam sikítani, felgyújtani a házat, vagy berontani Kyle szobájába, és bocsánatot követelni tőle, amit ő nem is tartott megérdemeltnek. Azt akartam, ami akkor jön, amikor végre abba hagyod a könyörgést, hogy vegyenek észre. Dolores felállt, és a vállamnál fogva felhúzott. Bemegyünk a városba. Eszünk valamit, ami nem dobozból jött, aztán felhívjuk Petert. Hónapok óta nem jártam abban a kávézóban, ismertem be. Tökéletes, mondta, és fogta a kulcsait. Hadd lássák, milyen az erő kardigánban és ráncokkal a szem körül. Ahogy hajtottunk, lehúzott ablakokkal, a szél belekavargott a ritkuló hajamba, és rájöttem valami egyszerűre, ami megállított. Évek óta nem éreztem magam ennyire élőnek. És ehhez csak arra volt szükség, hogy valaki emlékeztessen rá, hogy még mindig az enyém vagyok. A kávézó tele volt, az edények csörgése és a beszélgetések hangzaja körülvett, mint egy kopott takaró. Dolores céltudatosan keverte a cukrot az eszpresszójába, mintha egy varázsital keverne, majd a második csészét az asztalra tolta felém. Így áll. Szükséged lesz a gerincedre és a koffeinre. Nem tévedett. Ebéd után azonnal felhívtuk Peter Holloway-t. Azt mondta, jöjjek be délután, és hozzak magammal mindent, amit csak találok, és ne szépítsem a dolgokat. Nem is tettem. Elhoztam az eredeti bizalmi okmányokat, a mappát, amit Cliff és én állítottunk össze a stroke után, és egy összehajtott másolatot az egyetemi alapítványi levélről, amit még akkor írtak, amikor Kyle még középiskolás volt, és izgatottan mutatta nekem a bizonyítványát. Emlékszem, amikor kinyomtattam azt a levelet. Milyen büszke voltam, milyen reményteljes. $50,000, mormoltam, miközben Peter lapozgatta. 10 éves korában kezdtem félretenni. Születésnapi pénz, bónuszok, adóvisszatérítések, egy évben még a nyaralást is kihagytuk. Cliff és én megegyeztünk. Az oktatás az első. Peter felnézett a papírokról, homlokát ráncolva. Még mindig ott van, érintetlenül. Még nem volt rá szüksége. Nem, mondtam üres hangon. Most közösségi főiskolára jár. Azt mondja, jövőre át akar menni. Ez volt a terv, amíg ő úgy nem döntött, hogy nekem nincs helyem a dokkon és az életében. Peter nem tett fel kérdéseket. Csak bólintott, mint egy sebészműtét előtt. Mit akarsz tenni, Margaret? Kérdezte. Megváltoztatni a kedvezményezettet, átirányítani a pénzt, vagy teljesen megszüntetni? Egy pillanatig a mennyezetet bámultam, majd suttogva válaszoltam. Semmit. Még nem. Peter felvonta a szemöldökét. Nézni akarom. Mondtam. Látni akarom, hogyan bánnak velem, amikor gyengének hisznek, amikor azt hiszik, hogy már csak egy hajszál választ el őket az örökségtől. Látni akarom, ki tesz úgy, mintha törődne velem, és kijelenik meg valójában. Lassan becsukta az aktát. Ez kegyetlen. Ez túlélés. Dolores közelebb hajolt. Ma nem égetünk hidakat, Peter.
Csak megnézzük, melyek azok, amelyek eleve nem is voltak igaziak. Peter halványan elmosolyodott. Igazad van. 1 órával később minden jogilag rendben volt, amikor elhagytuk az irodáját, de a nézőpontom örökre megváltozott. Az a pénz már nem ajándék volt. Tükör volt. Az estét otthon töltöttem, szobáról szobára járkáltam, mintha egy olyan életet vizsgálnék, amelyben már nem élek. Megálltam a kandalló előtt, ahol még mindig ott állt Kyle csecsemőképe. Azok a gödröcskék, az a mosoly, az a biztonságérzet. Nem vettem le a képet. Még nem voltam rá kész. Ehelyett leültem a konyhaasztalhoz, és új oldalt nyitottam a naplómban. A tetejére ezt írtam: lássuk, ki szeret engem a pénz nélkül. Alá 2 oszlopot húztam. Ki vesz észre és ki kerül el. Kyle nevét nem is kellett leírnom. Már tudtam, hova kerül. Ez nem bosszú volt. Ez tisztánlátás volt. Mert minden tervezésük, minden suttogó tervük arról, hogy ki mit kap, amikor én már túl fáradt leszek ahhoz, hogy elintézzem, egy dolgot elfelejtettek. Még megvan a toll. És még nem írtam meg a végét. Kicsit kezdtem, itt-ott megbotlottam, lassabban léptem. A mondatok közepén megálltam, és megérintettem a homlokomat, mintha elfelejtettem volna, mit akartam mondani. Kicsit remegtettem a kezem, amikor teát öntöttem, ém annyira, hogy a csésze csörgött a csészeajban. És a hatás azonnali volt. Nem aggodalom, nem kedvesség, hanem bosszúság. Kyle nem köszöntött többé, amikor belépett az ajtón. Most már csak morgott. Ha megkértem, hogy segítsen behozni a bevásárlót, olyan hangosan sóhajtott, mintha egy autót kértem volna tőle. A fiam, Daniel, a konyhában suttogni kezdett, amikor azt hitte, hogy alszom. Egyre rosszabb lesz. Szerintem nem szedi a gyógyszereit. Nem tudok mindig utána takarítani. Felesége, Paula, aki a templomi barátok előtt mindig gyorsan aggódó arcot vágott, zárt ajtók mögött nem is törődött vele. Megint bekapcsolta a tűzhelyet, mondta egy este túl hangosan és túl hamisan. Ez veszélyes, Dan. Mi van, ha Kyle egyedül van itthon? Mindig egyedül volt. De senki sem aggódott érte. A helyzet az, hogy soha nem hagytam bekapcsolva a tűzhelyet. 2-szer is ellenőriztem, majd még egyszer lefekvés előtt. De nem vitatkoztam. Hagyom, hogy higgyék. Hadd építsék fel az ügyüket a hanyatlásomra. Azt hitték, sakkoznak. Nem vették észre, hogy én hosszabb játszmát játszom. Éjszaka feküdtem az ágyban, és hallgattam a tompa hangokat a falon keresztül. Soha nem mondták a nevemet. Csak ő és ő segítségre szorul. Terhe lesz. Nem tudja, hogyan kell a saját pénzét kezelni. Az utolsó mondat majdnem hangosan felnevettetett. A számlakönyveket a zoknis fiókban tartottam. Minden tranzakciót, minden számlát a centig pontosan. Az egyetemi alap még érintetlen. A ház még mindig az én nevemen van. És mégis, úgy számoltak velem, mintha már nem lennék. Egy reggel bementem a konyhába, és Kelté és Paulát az asztalnál suttogva találtam. Megdermedtek, amikor megláttak, de még azelőtt hallottam a intézet szót. Kyle úgy nézett rám, mintha egy tárgy lennék. Nem hallotta, mondta. Lassan öntöttem a kávémat, hagyva, hogy a csend sűrűsödjön közöttünk. Kinéztem az ablakon a kertre. Cliff és én építettük fel a semmiből. A menedékünket. A hortenzia újra virágzott. Makacsnövények, mint mi. Öreg vagyok, mondtam hangosan, senkihez sem. De nem süket. Egyikük sem válaszolt. Akkor tudtam meg, hogy ki akarnak tenni, mielőtt határt szabhatnék. Hagyom, hogy azt higgyék, hogy meggyengültem. Hadd beszéljenek. Hadd suttogjanak. Kicsinyítettem magam a szemükben,
hogy hamarosan teljesen eltűnhessek. És amikor ez megtörténik, a csendet úgy fogják érezni, mint a mennydörgést. Aznap este újra kinyitottam a naplóm, és Kyle neve mellé egy kis vonalat húztam, ami kikerüli oszlopba, majd kétszer aláhúztam. Daniel és Paula neve mellé azt írtam, ők a házat akarják, nem a benne élő nőt. Becsuktam a könyvet, és mosolyogtam a sötétben. Hadd suttogjanak, mert én minden szót hallottam. Egy héttel később jött az utolsó chat, ami átlépte a határt. Paula ötlete volt. Valami alkalmi vacsora a jóga stúdióból és Daniel munkatársainak. Grillezzünk. Legyen valami könnyű. Talán megsütheted azt a citromos tortát, amit annyira szeretnek. Nem mondtam semmit. Szokásból mégis megsütöttem a tortát. Talán nosztalgiából. De nem akartam sokáig maradni. A ház grillezett hús és rózsaparfüm illatától volt tele. A nevetés füstként ömlött ki a hátsó teraszról. Vékony, emelkedő, fullasztó. A konyhában maradtam, távol a tömegtől. Senki sem vett észre, még Daniel sem, aki 12 éves korában mindig benézett, hogy nem kell segíteni a mosogatásban. A mosogató mellett álltam, ahol nem láttak, és hallgatóztam. Mindig hallgatóztam. Aztán hallottam Kyle hangját, hangos, jeges, Paulatól örökölt önelégült. Gúnyolódással. Na, ezt halljátok, mondta a félig tipikus vendégekből álló körnek. A nagymama beleesett a tóba a barbecue partin. Forgolódott, mint egy felfordult teknős. Segítsetek, segítsetek! Nevetés. Igazi, hasi nevetés. Ő folytatta, én meg, haver, nem fulladt meg. Valószínűleg csak szimpátiát akart kivívni. Tudod, milyenek az öregek? Fegyverként használják a tehetetlenségüket. Valaki kuncogott és morogott. Ez sötét, Kyle. Kyle még hangosabban nevetett. Nem, semmi baja. Kemény öregasszony. Kemény öregasszony. Ezt látta, amikor rám nézett. Nem azt a nőt, aki fizette a fogszabályzóját. Nem azt, aki éjszakákon át virrasztott mellette, amikor azt más rohamai voltak. Nem azt, aki minden egyes rajzát egy mappában őrizte az ágya alatt. Csak egy madár. Megdermedve álltam a tolóajtó mögött, kezeim remegtek. Nem az öregségtől, hanem a dühtől. Aztán hallottam Paula hangját, lágyan és élesen, mint egy szike. Teher, mondta. Nem családtag, mondtam Danielnek. A jövőre kell gondolnunk, nem az érzelmekre. Nem először éreztem magam feleslegesnek. De ezúttal végleges volt. Nyugodtan sétáltam a szobámba. Egyetlen könycset sem hullott, egy szót sem szóltam hozzájuk. Leültem az ágyra, a zárt ajtó tompította a hangokat, és éreztem, hogy valami megváltozik bennem. Már nem voltam dühös. Még csak nem is voltam összetört. Végeztem. Ez volt az a tisztaság, amire vártam. A megerősítés, az aláírása láthatatlan szerződésen, amit Kyle írt, amikor belökött a tóba. Kinyitottam az éjjeli szekrényem fiókját, és elővettem a borítékot Peter kártyájával. Felvettem a telefont, és bámultam a számot. Aztán tárcsáztam. Peter Holloway a második csörgés után vette fel. Margaret vagyok. Készen állok. Nem kérdezte, hogy mire gondolok. Csak annyit mondott. Gyere be holnap. Hozd a dokumentumokat. Hozd a személyidet. Már megvan, feleltem. Amikor letettem, visszasétáltam a folyosóra. Nevetésük hangja már halványabb volt, mintha idegeneké lett volna. A citromos torta még mindig érintetlenül állt a pulton. Fogtam egy kést, és levágtam egy tökéletes szeletet. Nem nekik,
hanem magamnak. Leültem a konyhaasztalhoz, és lassan megettem. Hadd meséljék a történeteiket. Hadd igyanak, kocincsanak és pletykáljanak. Hadd tegyenek úgy, mintha láthatatlan lennék. Mert holnaptól megtudják, mennyire láthatatlanná tudok válni. És amikor eljön a csend, az igazi csend, az nem gyengeség lesz, hanem a távozásom. Azon az éjszakán nem aludtam. A szobámban ültem a kis íróasztalnál, amelyen Kyle-nak segítettem megírni az egyetemi esséit, és kinyitottam a laptopomat. A ösztöndíj alapítvány weboldala már a könyvjelzőink között volt. Cliff és én évek óta támogattuk őket. Csendes, hatékony és nemes célú szervezet volt. A mottójuk: az oktatás nem öröklődik, hanem ki kell érdemelni. Szándékosan, határozottan gépeltem. Adomány összege $50,000, adományozó neve Clifford James Walker emlékére, célja STEM ösztöndíj alap első generációs diákok számára, névtelen. Igen. Mielőtt rákattintottam a megerősítésre, megálltam. Az ujjaim a billentyűzet felett lebegtek. Eszembe jutott a 9 éves Kyle, aki hiányzó fogakkal vigyorgott, és azt mondta: nagymama, ha felnövök, olyan gépeket akarok gyártani, amelyek segítenek az embereknek jobban lélegezni. Már nem mond ilyeneket. Egyáltalán nem mond semmit. Megerősítés. Kész. Nem kellett újra bejelentkezni. Nem kellett megvárni a megerősítő e-mailt. Csak egy tiszta, végleges átutalás. Bezártam a lapot, és nem néztem vissza. Aztán megnyitottam egy másik ablakot. Ezúttal Amrak. Egyirányú jegy, indulás vasárnap. Úti cél, Silver Pines, egy csendes nyugdíjas közösség 2 állammal arrébb. Doloresnek volt ott egy barátja, aki békésnek, de nem unalmasnak írta le a helyet. Volt kertje, közös műhelye, és a lakók sakkoztak, anélkül, hogy csaltak volna. Tökéletes. A legkorábbi reggeli vonatot választottam, csendes, észrevétlen. Míg a ház aludt, könnyű csomagot készítettem. Egy kis bőrönd, 3 pulóver, a kertészkesztőmö, Cliff Flannel inge, a bőrnapló és egy fénykép rólam, ahogy a kis Kyle-t tartom a karomban. Csak egy. Az értéktárgyak már elvoltak. A dokumentumok már biztonságban voltak. Amit hátrahagytam, csak héjak voltak. Ruhák, amiket évek óta nem viseltem. Konyhai eszközök, amelyek használatáért soha nem köszönték meg. Születésnapi kártyák, amelyeket a fiókba dobtak. Hadd tartsák meg mindet. Hadd válogassák át a régi életemet. Mint keselyük, akik köröznek valami felett, amit ők maguk öltek meg. Hétvégén Doloresszel utazom, mondtam péntek este a konyha ajtajában. Társaságot akar egy kis kirándulásra. Daniel fel sem nézett a telefonjáról. Jó, Kyle morogta, és elsuhant mellettem a hűtő felé. Paula volt az egyetlen, aki válaszolt. És még az is csak egy üres, figyelmetlen düvezes óvatosan volt, miközben ő a mosást hajtogatott, mintha jobban aggódna a fehér és színes ruhák összekeverése miatt, mint az én távozásom miatt. Egyikük sem kérdezte, hová megyek. Egyikük sem kérdezte, miért. Egyikük sem ajánlotta fel, hogy elviszi a táskámat. És rájöttem, hogy ez nem csak figyelmen kívül hagyás, hanem számítás. Befejezték a színjátékot. A fejükben már réges-rég dobozba raktak, címkével ellátva, és a polcra tették. A nagymama már öreg. Valószínűleg már nem lesz sok ideje. Szinte hallottam a gondolataikat. Hadd menjen. Mi itt leszünk, amikor felolvassák a végrendeletet. A bőrönd egész este az ajtó mellett állt. Figyeltem, ahogy ránéznek. Egyikük sem kérdezte, mikor jövök vissza. Valószínűleg azt hitték, nem jövök vissza. És őszintén szólva, igazuk volt.
Az egyetlen hamis hang ebben az utazásban az volt, hogy hétvégének neveztem. De nem jöttem vissza. Nem ebbe a házba. Nem ezekhez az emberekhez. Azon az éjszakán ágy szélén ültem, és a falakat bámultam. A falakat, amelyek egykor Kyle nevetésétől voltak tele, festményeinek kéznyomaitól, miközben ő a szegélyeket javította, és a sziklák zúgtak. Most csendben álltak, hidegen, és nézték, ahogy elmegyek. Az ébresztő 5 óra 30 perckor csengett. Úgy mozogtam, mintha az időben csúsznék, megfésültem a hajamat, összehajtottam az ágyamon lévő takarót, nem írtam semmit, nem mondtam semmit. Dolores pontosan 6-kor állt meg, tompított fényszórókkal, a motorja úgy dübörgött, mint egy titok, amit meg kell őrizni. Egy pillanatig álltam a nappaliban, és néztem a házat, amely az életemet jelentette, és az embereket, akik lassan kiürítették az életem értelmét. Nem éreztem fájdalmat, csak ürességet. Kimentem az ajtón, a bőröndel a kezemben, és csendben becsuktam magam mögött. Senki sem mozdult. Még Kyle sem. Amikor Dolores elindult az állomás felé, rám pillantott. Nem kérdezték, hova mész, ugye? Nem is néztem fel, csak megráztam a fejem. Ő pedig valami hangot adott ki a torkán. Talán egy keserű nevetés. Képzeld el! Eltűnsz, és senki sem veszi észre. Így jobb, mondtam. És így is gondoltam. A vasútállomáson megöleltük egymást. Dolores egy kis borítékot nyomott a kezembe. Minden esetre, mondta. Bólintottam. Nem sírtunk. Az olyan nők, mint mi, akik láttak már születést és halált, és mindazt, ami közöttük van, nem sírnak a szabadság miatt. A vonat alacsony morgással állt be. Felültem a kis bőröndömmel, és az ablak mellé ültem. Ahogy a város eltűnt mögöttem, és helyére fák, az ég és az ismeretlen lépett, kiengedtem a levegőt, amit évtizedek óta visszatartottam, anélkül, hogy észrevettem volna. Ez nem menekülés volt. Ez újjászületés volt. És abban a csendes házban nem is fogják észrevenni a hiányomat, amíg el nem fogynak a törülközők, ki nem ürül a fagyasztó, és az a nő, akit egykor nagymamának hívtak, már nem lesz hasznos. Nem kísértek el, de érezni fogják a hiányomat. És ez egy búcsú. Sosem fogják elfelejteni. Silver Pines csendes volt. Nem a magányos csend, hanem a békés. Madárdal reggel. A folyosón csoszogó papucsok. A szomszédok lakásából hallatszó klasszikus zene lágy zenéje. A szobám kicsi volt, de tiszta. Az ablak mellett állt az ágy. Egy könyvespolc. Egy szék, ami nem nyikorgott, amikor leültem rá. Cliff flénejét ajtó melletti kampóra akasztottam. Kyle csecsemőkorában készült fényképét az ablakpárkányra tettem, nem az emlékek felidézésére, hanem emlékműként. Ránéztem a fotóra, és végre megláttam az igazságot. Ő csak egy fiú volt, akit szerettem. Nem egy férfi, aki megérdemelte, hogy az enyém legyen. Aznap délután leültem az íróasztalhoz, és elkezdtem írni a levelet. Nem csak Kyle-nak. Mindannyiuknak, Danielnek, Paulának és Kyle-nak. A nevüket a levél tetejére írtam, mintha gyászjelentés lenne. Aztán elkezdtem. Én voltam az, aki ébren maradt, amikor Kyle nem tudott aludni. Én fizettem az iskoláját, a cipőit, a jövőjét. Én voltam az, aki soha nem hagyta ki a születésnapját. Még akkor is, amikor te elfelejtetted az enyémet, én meghallgattalak. Vártam. Reméltem. Cserébe te kigúnyoltad a félelmemet. Lenézted az igényeimet. Úgy bántál velem, mintha csak egy terhelés lennék. Nevettél, amikor fuldokoltam. Egy pillanatra abba hagytam az írást, és a kezemet a szívemre tettem. Nem vert olyan gyorsan, mint régen,
amikor szembesítettem őket. Nyugodtan, egyenletesen vert. Felvettem a tollat. Ez nem bosszú. Nem büntetlek titeket. De többé nem fogom támogatni azokat, akik a szeretetemet zsarolási eszköznek tekintik. Az egyetemi alap eltűnik. Az örökség is követni fogja. Eleget adtam. Most a békét választom. Az aljára nem írtam, hogy szeretlek, nagymama. A teljes nevemet írtam alá, Margaret Elizabeth Walker, mert ők elfelejtették, hogy létezem. Nem csak nagymama, nem csak anya, hanem egy nő, egy teljes értékű nő. Gondosan összehajtottam a levelet, és egy borítékba tettem, cím nélkül. Nem tettem bele ajándékot, pénzt, fényképet, csak az igazságot. Elmentem a sarki postahivatalba, első osztályú borítékba tettem, és nem néztem vissza. Hazafelé megálltam a kertben. Néhány lakó kis veteményes kertet alakított ki. Egy idősebb férfi paradicsomot ültetett, kezei mélyen a földben. Felnézett és bólintott. Első éve itt? Igen, feleltem. Jó hely, mondta egyszerűen. Itt senki sem kéri, hogy bizonyítsd az értéked. Mosolyogtam. Igazán mosolyogtam. Ezért jöttem ide. Amikor visszatértem a szobámba, főztem egy csésze teát, és néztem, ahogy a szél fújja a fák leveleit. Nem néztem a telefonomra. Nem hoztam magammal. Ha beszélni akarnak velem, akkor anélkül kell megtenniük, hogy nyomon követnek, anélkül, hogy elvárnak tőlem valamit, mert én elmondtam mindent, amit el kellett, és ezúttal nekik kell megbirkózniuk ezzel. Pontosan 5 napba telt. 5 nap telt el attól a pillanattól, hogy elküldtem a levelet, és az első hullámok megérkeztek. Peter később egy ritka, nevető e-mailben mesélte, hogy Daniel úgy jött be az irodába, mintha 10 évvel öregedett volna, és 20 kiló pánik súlya esett volna le róla. Úgy tűnik, a levél reggeli közben érkezett. Kyle kinyitotta, talán egy csekket, egy érzelmes levelet vagy utasításokat várva, hogyan veheti át a pénzét. Ehelyett a kézírásomat találta ott, tükörként. Se kiabálás, se könyörgés, csak tények. És az az egy sor, ami valószínűleg kiütötte belőle a levegőt. Az egyetemi alap eltűnt. Átirányítottam egy alapítványhoz, amely a tisztességet tartja fontosabbnak a jogosultságnál. Peter azt mondta, Kyle elvörösödött. Paula káromkodni kezdett. Daniel pedig ugyanazt ismételgette, mint egy megakadt lemez. De azt hittük, várni fog. Várni mire? Hogy tiszteljenek? Hogy elég hasznos legyen? Hogy meghalljon? Nem. Én már eleget vártam. Azon a napon Peter átadta a többit, a hivatalos dokumentumokat, a megerősítést, hogy az alap már nem az övék, hogy én töröltem az összes digitális hozzáférést, és hogy minden levelezés mostantól rajta keresztül kell mennie. Attól tartok, elérhetetlenségre állította magát. Peter azt mondta nekik, hogy teljes jogában áll, nem hallottam a kiabálásukat, de el tudtam képzelni. Paula fel alá járkált a konyhában, dühöngve, hogy gondos tervei porrá váltak. Daniel a halántékát dörzsölte, rájönve, hogy a tartalékterve is füstbe ment. És Kyle, szegény Kyle, rájönve, hogy nem lehet valakit csendbe kényszeríteni gúnyolódással, ha az a valaki egyszerűen elhagyja a szobát. Se e-mail, se telefonszám, se cím, csak a távollét. Aznap este az új kis erkélyemen ültem, térdre terített takaróval, teával a kezemben, és néztem, ahogy 2 veréb veszekszik egy virágcserép miatt. Békés volt. Nem olyan csendes, mint a magány, hanem a megérdemelt csend. Az a fajta, amikor bent ülsz, mert már kiabáltál eleget. Nem éreztem bűntudatot. Nem gondoltam, hogy túl messzire mentem, mert először volt köztünk őszinte távolság. Nem tűntem el. Visszavonultam. Csendeset, kicsinyet, engedelmeset akartak.
Most megkapták, csak nem úgy, ahogy várták. Nincs több segítség a számlákkal, nincs sürgősségi kölcsön, nincs utolsó pillanatban babizitterkedés. Nincs főiskolai alap, csak csend, csak tér. És én, Margaret Elizabeth Walker, még mindig lélegzem, még mindig élek, csak máshol. Ők elhagyásnak fogják nevezni. Azt fogják mondani az embereknek, hogy megőrültem, hogy elmenekültem. Hadd mondják. Mert egy nap, amikor lecsillapodnak a kedélyek, eszükbe jut, hogy mindent megadtam, amíg majdnem meg nem haltam. És akkor abba hagytam. Nem azért, mert kegyetlen voltam, hanem mert végre megértettem. Nem kell felgyújtanod magad, hogy másokat melegen törtsz. És én nem akartam többé a gyufájuk lenni. Peter 3 nappal később továbbította nekem az első e-mailt. A tárgymezőben az állt, sürgős. Kérlek, hívj fel, anya. Daniel írta. Tele volt pánikba esett mondatokkal és helyesírási hibákkal. Csak beszélnünk kell. Nem vagyunk dühösek. Csak nagyon zavarodottak. Nem tudtuk, hogy mérges vagy. Kyle teljesen össze van törve. Kérlek, hadd magyarázzuk meg. Mit magyaráz? Hogy csak képzelődtem, hogy víz van a tüdőmben? Hogy félreértettem a nevetésüket? Hogy a műtehernek nem úgy értették, ahogy hangzott? Nem beszélni akartak. Hozzá akartak férni a pénzhez. Peter megkérdezte, hogy válaszoljon-e, nemet mondtam. Hadd üljenek a saját csendjük visszhangjában. Ugyanezen a héten felhívták a bankot, megpróbáltak hozzáférni a számlákhoz, de elutasították őket. E-mailt írtak az ösztöndíj alapítványnak, de elutasították őket. Aztán jött a legmerészebb lépés. Eltűntként jelentettek. Egy rendőr megjelent Peter irodájában, és megkérdezte, hogy aggódnak-e a biztonságom miatt. Peter, áldja meg az Isten, átadta a dokumentumokat. Margaret Walker épp elmélyű, saját döntéséből távozott, és nincs jogi kötelezettsége tájékoztatni azokat, akikkel szemben védekezik. Másnap újra megpróbálták, ezúttal Kyle telefonált. Peter nem vette fel. Peter küldött egy friss hírt, a tárgyban ezt írta, zűrzavar van. Nem nyitottam meg azonnal. Ott ültem a tudattal, nem azért, mert élvezni akartam a pánikjukat, hanem mert hinni akartam abban, hogy jogom van elmenni. Furcsa bűntudat fog el, amikor abba hagyod az anyáskodást azok felett, akik függővé váltak a hallgatásodtól. Hullámokban jön. Talán túl kemény voltam. Talán nem úgy gondolták. Talán meg fognak változni. De a bűntudat csak az ár, amit fizetsz, ha azt tanították neked, hogy a szeretetnek fájnia kell. És én nem fizetem többé ezt az árat. Nem válaszoltam. Nem rezzentem meg. Ehelyett a napot a kertben töltöttem, az ujjaimat a meleg földbe túrtam, és magokat ültettem, mintha arra merészelném a földet, hogy kezdjem velem újra. Aznap este Dolores hívott. Spirálba kerültek, mondta. A pletykák terjednek. Paula jógás barátai elkezdtek suttogni. Az egyikük megkérdezte, hogy demenciád van-e, nevettem. Nem udvariasan, hanem felszabadultan. Nos, mondtam, akkor én biztosan a legszervezettebb demenciás beteg vagyok, akit valaha láttak. Dolores elhallgatott. Biztosan nem baj, hogy azt hiszik, elmentél. Kibámultam az ablakon, és néztem a napot, ahogy lement a marolc ágyás fölött. Nem mentem el, mondtam. Csak nem vagyok elérhető. Mert ez az igazság, nem. Azt akarták, hogy csendes háttérszereplő legyek. Mindig készen, soha nem szükséges. Kényelmes, eldobható. Most eltűntem, de nem hiányzom. Nem vesztettek el. Ők űztek el. És most, hogy nem találnak, végre megpróbálnak meghallgatni.
De már túl késő a beszélgetésekhez. Ez nem padhelyzet. Ez egy távozás. És most először nem ők döntik el, mikor ér véget. Peter úgy nevezte, hogy a pillanat, amikor a padló megadta magát. Összegyűjtötte őket az irodájában, mindhármukat, mert nem akarták elhinni, amíg nem hallották egy címmel rendelkező embertől. Az íróasztal mögül. Daniel szorosan összezárt állal jött be. Paula a legjobb most áldozatot játszom kardigányát vette fel. Kyle pedig. Kyle megint úgy nézett ki, mint egy kisfiú. Nem azért, mert bűntudatot érzett, hanem mert először az életben a világ nem hajolt meg előtte. Peter az utasításom szerint készített egy rövid nyilatkozatot. Semmi csevegés, semmi magyarázat, csak a tények. Átcsúsztatta a mappát az asztalon, mindhármuk szemébe nézett, és azt mondta, ez Margaret Walkertől van. Aztán felolvasta. Azoknak, akik azt hitték, hogy a hallgatásom egyetértést jelent, egyszer már mindent megadtam. Nem fogok kétszer meghalni. Ez a mondat megállította őket. Elvettétek az időmet, az otthonomat, a békémet. Kiszipolyáztatok, miközben másoknak azt mondtátok, hogy gondoskodtok rólam. Kigúnyoltatok, amikor fuldokoltam, aztán csodálkoztatok, hogy nem ugrottam fel levegőért, hogy a jóváhagyásotokat kérjem. Tehát, hadd legyek világos. Az egyetemi alapítvány megszűnik. Az örökséget átalakítják. A házat adományozzák. A vagyonom nem azokhoz kerül, akik úgy bántak velem, mint egy eldobható holmival. Daniel nyilván megpróbált közbeszólni, de Peter felemelte a kezét. Teljes felhatalmazást adott nekem, hogy minden szót felolvassak. Folytatta, halálom után semmit sem kaptok tőlem, mert életemben semmit sem adtatok nekem, ami értékes lett volna, sem szeretetet, sem tiszteletet, sem törődést. Jobban szeretted a pénzemet, mint engem. És most a pénz azoké, akik még hisznek a jóságban. Paula Peter szerint elpirult, majd elsápadt. Kyle valamit mocsogott magában, de senki sem figyelt rá. Peter elmondta, hogy Daniel felállt és kiáltotta, ó, elment az esze. Peter pedig így válaszolt, nem, megtalálta. Amikor Peter később azon a héten elküldte nekem a teljes átiratot, lassan elolvastam, miközben a kertben teát korcsolgattam, a lábamat Dolores horgolt takaróba burkolva. Minden szó lélegzetnek, oxigénnek tűnt. Ez nem bosszú volt. Ez volt a visszavágás. Ők írták a történetet. Én csak az utolsó oldalt lapoztam fel. Az ő világukban nekem csendben kellett volna megbocsátanom, végtelenül adni és lassan eltűnni. De nem tettem. Beszéltem. Elmentem. Azokat szerettem, akik még szerettek, nem azokat, akik elvárták. A nyilatkozat aljára Peter vastagon kiemelte a kézzel írt utolsó mondatomat. Jobb egyedül lenni, mint kihasználva. Ennyi volt. Az örökségről szóló fantázia ott halt meg, egy ügyvédi irodában, a lágy fluoreszkáló fényben. Nem nagy durranással, hanem az igazsággal. Csendben távoztak, nem azért, mert megértettek, hanem mert nem tudtak többet vitatkozni. Elvesztették az irányítást. És csak a visszhangja maradt annak, amit eddig természetesnek vettek. Nem. Kellett ott lennem, hogy lássam. Néhány véget jobb távolról élvezni. Dolores elmondta, hogy egy becsapódó ajtóval kezdődött. Kyle visszatért az egyetem pénzügyi irodájából egy mappával tele rossz hírekkel és a szájában a vádakkal. Senki nem mondta, hogy nincs pénz, kiabálta. Paula visszavágott. Talán ha nem nevettél volna, amikor majdnem meghalt, még lenne jövődet, amit finanszírozhatnál. Daniel csak állt ott, és dörzsölte a halántékát, mintha ki tudna szorítani a fejéből egy jobb verziót a múltból. Kyle azután nem ment vissza az órára. És amikor nem érkezett meg a visszatérítési csekk, mert az ösztöndíj iroda megerősítette,
hogy a alap már nem létezik, végre megértette. Nem büntették meg. Egyszerűen kizárták. Dolores továbbadta az összes suttogó beszélgetést a boltból, a félszeg pillantásokat a templomból. Azt mondták, eltűntél, mondta nekem telefonon, de én kijavítottam. Ó, kérdeztem, mosolyogva a teámba. Visszavontad a befektetésedet egy mérgező vállalkozásból, mondtam. Annyira nevettem, hogy le kellett tennem a csészét. Eközben a tóparti házban a spirál egyre mélyült. Daniel újra inni kezdett. Először csak keveset, egy sört vacsorához, aztán bort, majd viskájt. Paula panaszkodott a nővérének, hogy anya eltűnése tönkretett mindent. Egyszer sem használták azt a szót, hogy elhagyott. Számukra én még mindig egy szellem voltam, aki kísértette a történetüket. Soha nem léteztem, mint nő, aki saját döntést hozott, csak egy alak, aki többel tartozott nekik. De a szomszédok nem hitték el sokáig a színjátékukat. Gyorsan terjedt a hír, miután Peter megerősítette, hogy élek, jól vagyok, és minden ügyemet jogilag rendeztem. A régi barátok, akik korábban udvariasan biccentettek Paulának, most elfordultak tőle a közös étkezéseken. A templom tagjai üres mosollyal fogadták Danielt, de többé nem hívták meg a férfiak reggeliére. Hírnevük romlani kezdett, nem a botrány miatt, hanem az igazság miatt. Ha nyilvánosan kigúnyolsz egy nőt, és magánéletében megfosztod az értékétől, az emberek elkezdik emlékezni a dolgokra. Ki nevelt Kyle-t, amikor a szülei nem tudták? Ki finanszírozta a nyaralásaikat kis kölcsönökből? Ki sütött minden temetésre, vitt virágot minden esküvőre, és soha nem kért köszönetet? Én. És most én eltűntem. A társasági kör, amelyre támaszkodtak, nem omlott össze. Egyszerűen csak tovább forgott nélkülük. Nem kellett kiabálnom. Nem kellett védekeznem. Csak abba hagytam a hozzájárulást. Kyle barátai eltávolodtak tőle, amikor ő abba hagyta az iskolát. A telefonja, amely egykor állandó ítélkezés fegyvere volt, egyre gyakrabban maradt lecsukva. Daniel és Paula most hangosabban veszekedtek, a veszekedés visszhangzott a házban, amely egykor a citromos süteményem illatát árasztotta. A hűtő gyakran üres volt. A levelek halmozódtak. Egy este Dolores felhívott, hogy hallotta Paula sikoltozását a tornácon. Valami arról, hogy merészel mindent elvenni. De én nem vettem el mindent. Ott hagytam a függönyöket, az edényeket, a kulcsokat, a csendet. Nekik még mindig megvolt egymás. De szerintem kezdenek rájönni, hogy azért szerettek, mert csendben voltam, mert a csendben hordoztam a diszfunkcionális kapcsolatuk terhét. Most már az övék a teher. Én pedig itt ülök a balkonon, meleg ital a kezemben, a nap az arcomon, körülöttem emberek, akik köszönnek és kérnek, anélkül, hogy bármit is várnának cserébe. Hadd üljenek a csendben, mert már nem az én dolgom kitölteni.